tisztelt Szent István Vaksal, tisztelt Magyarország, tisztelt a világon élő összes ember, és tisztelt a világgyógyító projekt összes nézője, valamint tisztelt pszichiátria. Ez itt a világgyógyító projekt legújabb áttörő adása, amiben megfejtettem az agy szerkezetét, az agy szerkezeti működését, valamint az agy működését. Este 10 óra van, de úgy gondoltam, hogy azért leforgatom a videómat, és ennek örömére megiszok egy kávét. Pszichiátrián zárt osztályon, tudják, mit tilos a betegeknek? Este 10 órakor kávé, úgyhogy akkor egészségükre. És ha már ilyet sikerült megfejtenem, akkor hallgassunk meg egy nagyon szép, gyönyörű zenét a Sikéntől, a Saltwater. Elnézésüket kérem. Ha már tilos a kávé, akkor iszok még egyet. Azért mentem ki. Úgyhogy ez volt a Sikéntől egy nagyon szép, gyönyörű zene, a Saltwater. És hamarosan
megfejtésemnek valamit keresek, amit sajnos elraktam, egy Enikőről szóló versemet, ezt most éppen nem találom, de megtaláltam, mert ha már ilyen sikerül megfejtenem, akkor úgy gondoltam, Enikőhöz szóljon egy vers, és előtte, ami tilos, a kávé. Egyébként Zászlószájbeli kezelőorvosom azt javasolta, hogy amikor hazajövök, semmit ne rakjak fel az internetre, megfogadtam a tanácsát, mindent felraktam az internetre. Mert mi az, hogy ne rakjak fel semmit az internetre? Ha van egy pszichiátriai beteg, aki egy törvénytisztelő polgár, mi az, hogy semmit nem rakhat fel az internetre? Ha bármit felrakhat az internetre, ha van Facebookja, YouTube-ra, bármire felrakhat bármit, joga van hozzá. Ilyenben nem lehet szabályozni az ember. Ez elfogadhatatlan. És most jöjjön Enikőhöz a verseny. A címe, ha hívsz, ott leszek én. Enikő, csak egy órát kérnék tőled, amiben nem többet, csak te veled beszéljek. Szeretnék neked megköszönni mindent, szépen, és elmondanám, csak te benned látom a szépet. Nem tudom, te mit mondanál, de te minden szava fontos lenne, érzem, mert most mindennél rosszabbul magam érzem, de te tettél felnőttévé a világnak, és most a legjobban fáj a jelenléted hiánya. Még a neved sem rémlik, megkeresnélek, még most bárhol csak téged, már csak ez is jó esne, a hozzám fűzött pár perces hangot, beszédet, de talán sohasem látlak soha, ha másnak nem is, de neked ígérem, nem teszek magammal semmi rosszat soha, mert te több vagy ettől számomra, mint egy csoda. Illésy Péter, egy hétfői napon írtam, hajnali 2 óra 22 perckor. Elszaporodtam ettől a verstől, úgyhogy gondoltam, iszom egy kis kávét, és hallgassunk meg még egy zenét. Legyen például az ATV-től a Lettyugó, hamarosan elindítom, André Tanderberger művel, vagyis remixe, inkább úgy mondanám, ATV. Az eredeti dal a White Strawberries, a Wrong to Lettyugó, mindenkinek ajánlom az eredeti változatát is, ezt dolgozta fel André Tanderberger, vagyis ATV 2001-ben, az eredeti változat 2000-ben készült. És induljon az egyik kedvenc zeném, az ATV-től a Let You Go. Never stop.
Egyéb kávé, egészségünkre! Let's go! Elnézésüket kérem, kicsit meg vagyok fázva, folytatám tovább. Azért még szeretnék köszönetet mondani a pszichiátriai rátosztályának, mert volt egy nagyon rendes ápoló, aki a kezelésem elején azt mondta, hogy nem világra való vagyok, vagyis nem vagyok-e világra való, nem világra valónak születtem. Köszönöm szépen neki, hogy ilyet mondott, ez a kedves ápoló. Egyébként Szabolcsnak hívták, ezt az ápolónak nem nevezhető valamit, és szeretném megköszönni a többi ápolónak is, aki így beszélt velem, mert azok sem ápolónak sem nevezhetők valamit, mert egyetlen kórházban, egyetlen osztályon sem elfogadható, hogy egy ápoló hülyének nézze a beteget. Mert minden ápolónak pontosan ugyanaz a dolga, mint az orvosnak, hogy gyógyítsa a beteget. És hozzátenném, az átosztályon, a pszichiátrián az összes orvos tisztelettudóan beszélt velem. Nem úgy, mint egyes ápolónak nem nevezhető valamit. És akkor most kezdeném a megfejtésemet, hogy beleférjen a kétszeres műsoridővel. Vagyis, kezdem is. Az agy szerkezete. Az agy szerkezete milyen részekből áll? Természetesen a jobb és a bal agyféltekéből. A jobb agyféltekének mi a szerepe? Természetesen információhordozó és tároló. A jobb agyfélteke hogy tárolja az információkat? Természetesen csak is úgy, hogy a hallott gondolat elmentődik benne, amennyiben helyesnek találja az ember. A bal agyféltekének mi a szerepe? Természetesen csak az lehet, hogy a jobb agyféltekéből átvitt információkat cselekedetekké formálja, elnézést. A jobb és a bal agyféltekek között hogy működik az információ áramlás? Természetesen csak is úgy, hogy a jobb agyféltekéből az információ olyan módon áramlik át a bal agyféltekében, hogy az képes legyen befogadni. A bal agyfélteke hogyan képes befogadni a jobb agyféltekéből átáramló információkat? Csak is úgy, hogy a jobb agyféltekében lévő információ egy átmenetet képezve átáramlik a bal agyféltekében. Folytatom tovább, elnézést. Az információ átmenetet képező dolog pontos megfogalmazása.
Csak is az lehet, amikor az információ olyan módon áramlik át, kezdem előről, az információ átmenetet képező dolog pontos megfogalmazása. Csak is az lehet, amikor az információ olyan módon áramlik át, hogy egy szakadást képezve a jobb agyféltekéből a bal agyféltekébe áramlik át. Ezt a szakadást minek nevezzük? Ez a szakadás csak is azzal lehet egyenlő, amikor megszakad az információ átmenet azáltal, hogy az információ már nem képes átáramlani. Az információ miért nem képes átáramlani? Csak is azért, mert a jobb és a bal agyfélteke két különböző, egymástól független agyféltekét alkot, ezért kell a szakadás az információ átáramlásához. Ez a 100%-ban biztos és pontos megfejtés. Megfejtette a tudat alapjánál, megfejtette a tudat alapjával Illési Péter paranoid skizofrén. És most megnézem az időt, hogy beleférne még egy zene, simán belefér egy zene, de előtte még szeretnék valamit mondani. A tisztelt zászlósztálybeli ápolókról, akik nagyon rendesek voltak. Édesapám 2 naponta járt hozzám, és sokszor megkértem, hogy vegyen nekem valamit, akár ennivalót, akár cigarettát, és képzeljék föl, hogy mit mondtak rá az ápolók, hogy hülye az édesapám, hogy elmegy nekem venni ilyen dolgokat. Na most önökhöz, tisztelt nézőkhöz egy kérdésem. Ha önök betegek és kórházban vannak, és megkérik önök betegként édesapjukat, édesanyjukat, testvérüket, rokonokat, hogy hozzanak már a boltból valamit, akkor biztosan hoznak. És miért? Mi által? Nem azért, mert hülyék, hanem azért, mert szeretik önöket. A tisztelt ápolók pedig azt mondták állandóan édesapámnak, hogy hülye, hogy állandóan kimegy nekem a boltba, és hoz valamit, akár cigarettát, akár ennivalót, akár innivalót. Na ez az, ami súlyos és elfogadhatatlan. És ha már súlyos és elfogadhatatlan, és belefér egy zene, hallgassuk meg katonazenémet a Free Drive-tól a Grease 2000-et. Hamarosan indul, egy pillanat, internetről hallgatjuk, tisztelt YouTube-ról. Induljon a katonazeném, a Free Drive-tól a Grease 2000. Hamarosan egy kis reklám bejött, sajnos. Ez sajnos előfordulnak a reklámok. De most induljon a katonazeném, a Free Drive-tól a Grease 2000. 10 óra 25 van, és ha már kiállt a betegnek nem szabad, akkor iszok még egy kávét.
feleségére, aki szereti a kávét akár éjszaka is.
ez volt a katalazeném, a Freeze Rácsor, a Grease 2000. Tisztelt nézők, elnézését kérem előbbi hangos beszédemért, akár káromkodásomért, de szerintem a pszichiátrián, a zárt osztályon vannak olyan dolgok, amik megérnek akár egy káromkodást is. És hozzáteszem, nem az orvosok részéről. Mert az orvosok voltak azok, akik teljesen helyrehoztak engem nagyon súlyos állapotomból. És minden orvos tisztelettudó volt velem szemben, tisztelettudóan beszélt velem szemben, minden orvos jót akart velem szemben. Egy-két ápoló volt, aki nem ápolónak való. Nem ott lenne a helyük. Következő videóban az agyszerkezeti működését fogom rögzíteni, de ha már nem szabad, iszok előtte egy kávét, és akkor a mostani videóban elhangzottakat a tudatalattjával megfejtette Illési Péter, paranoid skizofrén. Akik megnézték videómat, azoknak köszönöm szépen a viszontlátásra!